Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. Leginkább tantramasszázsal foglalkozok, ami egy mély lélekhódó masszázs, illetve jóni masszást végzek, ami pedig egy intim, szintén mély elakadásokat, mély sebeket, mély blokkokat oldó masszázs. Oktatom is ezeket, tanítom is ezeket a masszázsokat. Van egy ingyenes hírlevelem, amin keresztül szintén megoldásokat tudok átadni neked. Illetve, hogyha még minden szempontból bátortalan vagy a masszázsokkal, tanfolyamokkal kapcsolatban, akkor a mélyebb megismeréshez, illetve egy felkészüléshez javaslom a könyvem elolvasását. Ezeket mindet megtalálod a videó alatti leírásban, ezekkel kapcsolatos linkeket. És akkor most szeretnék belevágni a mostani témába. Annyit minden esetre elmondanék előre, hogy igazából, amit nem ismersz, azt nem tudod legyőzni. Tehát ahhoz, hogy megoldásukhoz juss, ahhoz meg kell ismerned azt a dolgot, amit szeretnél megoldani, amit szeretnél legyőzni, ami fölé akarsz kerekedni. Meg kell ismerni. Úgyhogy amit ebben a videóban hallasz tőlem, az nem elfogultság. Én nem támogatom a pedofil embereket, de ha nem érted meg őket, akkor nem tudod ezt a problémát társadalmi szinten megoldani. Egyáltalán nem támogatom a pedofíliát. Ezt így előre szeretném leszögezni, jó? Tehát ne érts félre semmit, nem támogatom. Oké, bármi is hangzik el a videóban. És akkor kezdeném a történetemmel. Egy érdekes történet, ami az én szempontomból, az én szemszögemből egy érdekes történet. Évekkel ezelőtt részt vettem egy spirituális fesztiválon, ahol több programon is ott voltam, és az egyik programra így ugye arra jártam, megláttam, hogy lesz, kb. Egy fél óra múlva, és akkor bementem ebbe a sátorba. Azt lehet tudni, hogy ez egy ilyen meseterápiás sátor volt. 2 szakember vártott bennünket, egy férfi és egy nő, és 5-en voltunk a sátorban, illetve a 2 terapeuta, és mi 5-en. És egy nagyon érdekes dolog történt, mert mondták, hogy nagyon kevesen vagyunk. Csodálkoznak rajta, hogy miért vagyunk ilyen kevesen, és hogy miért voltunk ilyen kevesen. Azt a videó végén, ennek a videónak a végén, a történet folytatásában szeretném neked elmesélni. Gyere, kövess, gyere, nézzük meg együtt a hosszabb tartalmat, és utána visszatérek a történetemre. Köszönöm, gyere és tarts velem! Az úgynevezett vallások azt mondják, a szex bűnös dolog. A tantra pedig azt, hogy a szex az egyetlen szent jelenség. Osho. A trauma orvosi meghatározása szerint egy olyan fizikai vagy pszichológiai sérülés, amely egy esemény vagy sorozatos események hatására alakul ki, és jelentős stresszt, érzelmi megrázkódtatást vagy testi károsodást okozhat. A trauma pszichológiai hatása magában foglalja a poszttraumás stressz zavar kialakulását, amelynél az egyén újraéli a traumát, elkerülje az azt felidéző helyzeteket, és tartósan szorong, depressziós tünetekkel küzd. A traumák gyakran befolyásolják az érzelmi és kapcsolati működést. Így terápia vagy orvosi kezelés javasolt a gyógyuláshoz. Amire az emberek kondicionálva vannak,
vagyis amire programozza őket a tájékoztatási rendszer és a média, a filmek, stb., abban az a kép él általánosan, hogy az utcán egy elhagyott részen sétál egy magányos nő, majd megjelenik egy sötét férfi és megerőszakolja. Igen, ez is előfordul. A munkám és a pályafutásom alatt jó néhány esetről hallottam, de a leggyakoribb, amikor a fiatal lányokat egy rokon, egy családtag, egy lakásukba bejáratos jó ismerős erőszakolja meg. A legtöbb történet, amit közvetlenül az áldozatok meséltek, az jellemzően vallásos vagy alacsony képzettségű, elfojtásokkal küzdő családi környezetben történt meg. A szőnyeg alá söprés, a tudatlanság, a tájékozatlanság, a felkészítés hiánya miatt jöhetett létre. Egy nagybácsi, a nagypapa, a szomszéd, egy unokabágy követte el, és ez nem egyszeri dolog, mint az utcán, hanem rendszeressé válik, és kiéghetetlen, feloldhatatlan, csak részben oldható lelki nyomokat hagy maga után. Ezek az abúzus által beépülő lelki blokkok, lelki sebek, érzelmi elakadások. Itt kell megemlíteni azt az esetet is, amikor az élettárs vagy férj követi el a jogos erőszakot. Van, hogy jelez a nő, hogy nem kívánja a dolgot, most, és mégis megtörténik az erőszak. De már az is ide tartozik, hogy nem jelez, nem szól, csak túl akar esni rajta, mert arra kondicionálta a társadalom és a társadalmi családi környezet, hogy a nőnek engedelmeskednie és tűrnie kell szó nélkül. Ez mind abúzus, vagyis szexuális erőszak. Az abúzus akkor kezdődik, amikor valaki egy másik ember határait megsérti, hatalmi helyzetével visszaél és tudatlanul, vagy szándékosan árt egy másik személynek. A bántalmazás formája lehet fizikai, érzelmi, szexuális vagy pszichológiai, és bármely ilyen helyzet súlyosan károsíthatja az áldozat lelki, szellemi, fizikai jólétét. A szexuális bántalmazás egyértelműen akkor következik be, amikor valaki szexuális tevékenységre kényszerítenek, vagy olyan szituációba kerül, amely az áldozat szexuális határait megsérti. Az áldozat beleegyezésének hiánya alapvető kritérium a szexuális abúzus megállapításában. A nemi erőszak gyakorisága a különböző kapcsolatokban jelentősen eltér. A kutatások alapján az áldozatok nagy része ismeri a támadóját. Az Egyesült Államokban például a női áldozatok több mint 51%-a az intim partnerének áldozata volt, míg 41%-ukat egy ismerősük támadta meg. A házastársi nemi erőszakot különösen nehéz felismerni és jelenteni, mivel gyakran a társadalmi normák és a kapcsolati dinamikák befolyásolják az áldozatokat. Egyes kutatások arra utalnak, hogy az ilyen esetek alul jelentettek, de hatásuk pusztító, gyakran súlyos mentális és érzelmi következményekkel jár. Gyakran találkozok a munkám során az abúzust elszenvedett nőknél az erőszak érzelmi lenyomataival, a lelki blokkokkal és elakadásokkal. Ezek oldása az egyik legfontosabb feladatom. A tantra és a jóni masszázs ezeket az érzelmi lenyomatokat és blokkokat képes feloldani. Ha egy alkalommal történik az abúzus, akkor az egy hatékonyan oldható trauma. A rendszeresen, hosszabb időszakon áttartó abúzus lenyomata már hosszabb és lassabb mélyoldással jár. Teljesen nem is lehet ezt oldani, viszont a spirituális tudatosság, a lélekmentori jelenlét által, a szívtérben történő beszélgetések, valamint a masszázsok energetikai mélyoldó folyamatai mind-mind erőteljes öngyógyító, regeneráló folyamatokat aktiválnak, indítanak el. Jó eredményekkel, egyre jobb lelki állapottal tértek vissza hozzám a vendégeim, akik abúzust szenvedtek el az életük során. A vendégeim 90%-a átesett valamilyen szexuális abúzuson.
A pedofília pszichiátriai szempontból egy olyan parafíliás zavar, amelyben az érintett személy tartós vagy ismétlődő szexuális vonzalmat érez prepubertás korú gyermekek iránt. Általában 13 évesnél fiatalabbak. A diagnózis akkor állítható fel, ha ezek a vágyak legalább 6 hónapig fennállnak, és klinikailag jelentős szenvedést vagy károsodást okoznak az egyén életében, vagy ha az illető az ilyen vonzalmakat tettekre váltja. A gyermekkereskedelem és pedofília árvaházakkal kapcsolatos vágyai súlyos kérdéseket vetnek fel világszerte. Bár sok árvaház valódi segítséget nyújt elhagyott, vagy szülői gondoskodástól megfosztott gyermekek számára, egyes jelentések szerint a világ bizonyos részein ezek az intézmények valóban a gyermekkereskedelem és szexuális kizsákmányolás központjaivá válhatnak. Gyakran fejtem ki azon nézetemet, hogy a bigott vallásosság, a keresztény és katolikus egyházak által hangoztatott szabályok, nézetek és kiszabott büntetések a rugalmatlanság, a fejlődésre és a változásokra mind-mind elősegítik a vallásos emberek szexuális elfojtási folyamatait, és ezzel együtt az aberrációkat. Természetesen az utóbbi időben megjelenő LMBTQ jelenségek is aberrációk, melyek elfogadják és törvényesítik, sőt, iskolai szinten integrálják az aberrációt. Ez is súlyos és káros degeneráció. Tehát, ha megnéznénk azokat az országokat és társadalmakat, ahol a szexuális felvilágosítás, a szexuális edukáció, valamint a családok hozzáállása a szexualitás és erotika irányába nyitott és támogatott, ott az abúzus eltűnik. Míg a bigott vallásos társadalmakban, bármelyik középkori vallásról beszéljünk is, a szabályok és tanítások lehetetlensége, a természetes lelki és testi folyamatok ellen szóló szigorúsága okán, addig elfojtások és lelki torzulások jönnek létre társadalmi szinten. Vagyis ez lélektorzulásokkal jár, ami magában hordozza a szexuális bűnözés és a szex és pornoipar térnyerését. Amint a rejtett pedofil megnéz egy gyermekpornót, abban a pillanatban bűnözővé válik, hiszen ezzel támogatja ennek a bűnöző iparágnak a működtetését. Tehát nem elfogadható, és nem szabadon engedhető az sem, aki csak nézi ezeket a filmeket. Amíg ekkora politikai és társadalmi hatalma van az egyházaknak, melyek képtelenek a 21. századivá válni, addig a szexuális bűnözés, az elfojtások, az aberrációk is szinten maradnak vagy növekednek. A társadalomnak érnie, fejlődnie kell. Tanulni és magasabb szintre lépni, ahhoz, hogy ezek a jelenségek kioldódjanak, eltűnjenek a hétköznapokból. Mivel a politikának egyelőre nem érdeke, hogy ez a jelenség megoldódjon, ezért az egyén felelőssége lehet csak a megoldás. Ez az önképzésben, az érzelmi fejlődésben, a szexualitáshoz való toleránsabb hozzáállásban, a középkori dogmák egyénszintű elhagyásában tudhat megoldást kínálni. A spirituális vagy bármely önismereti út nagyban hozzájárul a nézőpontok kiszélesedéséhez, ami által a beszűkült tudatállapot is feloldódik. Ez fontos ahhoz, hogy az egyén önmagán és a hozzá közel állókon képes legyen segíteni. Mert a pedofília, a szexuális aberrációk, az abúzus azon elfojtásokból táplálkoznak, melyeknek gyökere a tudatlanságban, tájékozatlanságban, dogmatikus beszűkültségben, zárt középkori nézetekben található. Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen fénnyel tele a napod, és az utad ölellek. Tehát ott tartottunk, hogy egy spirituális fesztiválon bementem egy meseterápia sátorba. A két terapeuta
volt jelen, illetve 5-en voltunk, akik részt vettünk ezen a programon, ami nem egy teljes program volt, hanem csak egy ilyen bemutató program. Az volt a feladatunk, hogy írjunk egy olyan mesét saját magunkból, amit mi érzünk, amiben szerepel egy királylány, egy királyfi és egy sárkány. Jó, hát mindannyian belekezdtünk, elkezdtük írni szorgalmasan a mesénket, ugye ez a saját mesénk volt. Én egyébként így már a vége felé tartottam, egy pici volt még hátra, amikor mondták, hogy letelt az idő, ami nem is volt igazából annyira fontos, mert tulajdonképpen nem én voltam akkor ott fontos, és majd nem sokára kiderül, hogy miért csak 5-en voltunk a sátorban. Az egyik lányt jelölték ki, hogy ő ismertesse a meséjét. Érdekes volt, ahogy elkezdte, mert őnála a királyfi nem volt sehol. A királyfi nagyon messziről próbált bejutni abba a várba, ahol ő fogságba volt. Ő fogságba ejtette a sárkány egy padlás szobában, viszont ez a sárkány, ez őt körbevette. Tehát a farkától a fejéig egy kört alkotott, és ő volt a királylány, aki írta a mesét, ő volt a királylány, ő volt a sárkány körének a közepén, és gyakorlatilag senki sebe nem tudott jutni ebből a körből, és a királyfi sem tudott hozzájutni. És akkor elkezdték a terapeuták boncolgatni, hogy ez miért történt, hogy miért érzi így, és miért van ez így. És elmondta, egy ilyen 41-2-3 éves nő volt, elmondta, hogy nem régen meghalt a nagyapja, körülbelül 2 évvel azelőtt, hogy ez történt, hogy írtuk ezt a mesét, és akkor kezdett el tudni gyógyulni. Akkor kezdett el tudni az életét helyre tenni. Addig nem nagyon tudta, míg élt a nagyapja. Miért? Hát egészen ilyen 10-11 éves korától 17-18 éves koráig ő abban a házban élt, a szüleivel, a nagyapjával, tehát egy házban éltek, és a nagyapja rendszeresen őt molesztálta, megerőszakolta, szexuális kapcsolata volt vele, akaratán kívül, szándékán kívül, és hát ugye ez egy elég mély nyomot hagyott benne. És ezek a mély sebek, ugye sok évig tartó mély sebek, ezek akkora terhet jelentettek a számára, hogy ő ebből a körből nem is látott kibúvót. És még most, hogy írta a mesét, még most is úgy érezte, hogy nem tud ebből kitörni, ebből a páncélból, ebből a csapdából. És ezért mondták a terapeuták, hogy ezért voltunk csak 5-en, mert egy ilyen történetet nem biztos, hogy 20 ember, mert olyan 20-25-en voltak rendszeresen ezen a programon, és mi csak 5-en voltunk, hogy 20-25 emberből nagyon sok ezt nem tudta volna se felfogni, se feldolgozni, se megérteni, se egyáltalán nem volt való neki, azért nem voltak ott. Úgyhogy nagyon erős volt mindez, hallani az egészet, ugye az elejétől a végéig. Én most csak megemlítem tulajdonképpen, hogy mi is zajlott ott. És mindenkinek egyedi megoldása van, mindenki egyedileg fogja megtalálni a kiutat az ilyen csapdákból, nem csak a pedofília, van csomó más olyan blokk, elakadás, ami elég mély nyomokat hagy, mélyen ott van bennünk, egész életünkben, életünk végéig kísért bennünket, de lehet enyhíteni, lehet oldani, lehet egy olyan minőségi életbe átmenni, amivel tudunk úgy élni, hogy kevés sebünk van, hogy gyógyultak a sebeink nagyjából.
Egyébként a tantra masszázs egy ilyen lélekoldó masszázs, ami pont ezeket a sebeket, ezeket az elakadásokat oldja. A jóni masszázs ez még erőteljesebb oldó masszázs, ami a nagyon erőteljes, főleg szexuális abúzus, kisgyermek, csecsemő elvesztése, csecsemő kisgyerek betegsége, ezekkel kapcsolatos blokkokat oldja. Úgyhogy én szerettem volna ezt a történetet így átadni neked, ezzel a témával kapcsolatban, ami ennek a videónak a témája. És hogyha tetszett ez a videó, vagy hogyha úgy érzed, hogy érdemesnek tartod rá, akkor kérlek, hogy nyomj egy lájkot majd, illetve hogyha szeretnél hasonló történeteket hallani, látni, akkor iratkozz fel a csatornára. Azon kívül a weboldalamat is érdemes már átnézned, mert lehet, hogy tudok neked segíteni valamiben. Nem csak masszázsral foglalkozom, hanem beszélgetek is, illetve a hírlevelemen keresztül nagyon sok megoldást próbálok átadni. Úgyhogy ha mindez érdekel téged, akkor nézd át a videó alatti leírásban a linkeket, és kattints rá bármelyikre, nézd meg, hogy miket tudok én neked ajánlani. Azon kívül ennek a videónak a hosszú változatát, ami egy írott változat, egy blog, a blogomon el tudod olvasni, ennek a linkjét is szintén ott találod a videó alatt. Úgyhogy várlak szeretettel, figyelj nyugodtan a csatornára, olvasgass, nézegess. Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen fényeltelő a napod, ölellek.